I'm so happy to be here. Annyira boldog vagyok, hogy itt lehetek. Yes, when Kata asked me, I wanted to say yes before she changed her mind. Amikor a Kata megkért engem, akkor gyorsan igent mondtam, mielőtt meggondolja magát. Yeah, okay. I thought I had lipstick on my teeth. Just Yeah, raise it with the okay, microphone. super. I love Hungary. Szeretem Magyarországot. Every time I come, I feel like I'm coming home. Akárhányszor ide jövök, úgy érzem, hogy hazajövök. And I wish I lived here. És bárcsak itt élnék. Yeah, that's our dream once our kids are out of the house. És ez a mi álmunk igazából. Egyszer, ha kirepülnek a gyerekek otthonról, That we move back here and live akkor here. visszaköltözünk, és itt fogunk élni. Yeah, our kids aren't excited about that, but oh well. Aren't. No. A gyerekeink nem annyira izgatottak ezzel kapcsolatban. De hát ez van. Yeah. Yes, so my name is Amanda, and my husband is Armando. Tehát Amandának hívnak, a férjem Armando. We went back to America about 21 years ago. Körülbelül 21 évvel ezelőtt költöztünk vissza Amerikába. And as you know, life goes up and down. És tudjátok, hogy az élet milyen egyszer fent, egyszer lent. Yeah. And we've been through a lot, just like all of you have. És nagyon sok mindenen keresztül mentünk, ahogyan ti is. But we see God's hand in all of it. De mindenben látjuk Isten kezét. My husband currently pastors one of the Calvary chapels. A férjem jelenleg az egyik Golgotát, a kinti Calvary Chapel pásztorolja. I do not work in the church. Én nem dolgozom a gyülekezetben. I have my own career. I work for the state of California. Van saját karrierem, és ott egy ilyen állami intézményben dolgozom. Yeah, so I don't lead a women's ministry at our church in terms of teaching all the time. És nem vezetem a női szolgálatot olyan értelemben, hogy mindig mondjuk tanítanék ott. And so it's a delight when I get a chance to share. Úgyhogy nagyon-nagyon örülök neki, amikor alkalmam nyílik arra, hogy megosszak valamit. I have two kids, one crazy daughter who's 20. Van 2 gyermekem, az egyik egy 20 éves őrült nagylány. Yeah, she's expecting a baby, so she's making me a grandma this summer. Ő várandós most, úgyhogy nagymamává fog tenni ezen a nyáron. Yeah, so it'll be a whole new adventure. Úgyhogy ez egy teljesen új kaland lesz számunkra. Yeah, and hopefully it'll help her be less crazy. És remélhetőleg ez majd egy kicsit lenyugtatja őt. And I have a son who's going to be 18 next month. És van egy fiam is, aki a következő hónapban lesz 18. And he's a character. He's a delight. Ő is egy igazi jellem, de nagyszerű alkat. Yeah. So we're very blessed, and our quiver is getting fuller. Did you say that? Oh, sorry. Yeah, bocsánat. Our family is growing. Ja, nagyon örülünk, hogy ugye egyre népesebb a család. So we want to talk this weekend about image. Úgyhogy ezen a hét végén ugye a képmásról lesz szó, vagy egy eszményképről. And we have images thrown at us every day. És ezek a képmások, ezek az eszményképek minden nap bombáznak minket. I don't know the exact number, but they say we see tens of thousands of images every day. Nem emlékszem pontosan, hogy mi a szám, de több tízezernyi kép éri, vagy képhatás ér minket. And we have images telling us what we should look like. Vannak olyan képek, amik azt mondják el, hogy hogyan kell, hogy kinézzünk. What our bodies should look like. Hogy a testünk hogyan kellene, hogy kinézzen. What we should be wearing. Hogy mit kellene, hogy fölvegyünk. What it means to be a successful, beautiful woman. Mit jelent egy nagyon sikeres és gyönyörű nőnek lenni. And we spend our lives trying to live up to the expectations of others. És úgy töltjük az életünket, hogy megpróbálunk ezek a mások elvárásainak megfelelni. And we spend a lot of energy creating ourselves in somebody else's image. És sok energiát töltünk azzal, hogy valaki más képmására formáljuk saját magunkat. And the problem is that the female expectation that people put on us is changing constantly. De az a probléma, hogy ezek a női elvárások, ezek folyamatosan változnak. It has changed with time and culture.
Változik az idővel, kultúrával, It changes with society and current events. társadalommal, vagy éppen zajló események miatt. In the history of the world, we have been goddesses and warriors. A történelem folyamán voltunk istennők és harcosok, We've been princesses and hunters and gatherers. voltunk hercegnők, vadászok, gyűjtögetők, We've been homemakers and mothers, otthonteremtők, édesanyák, daughters, wives, sisters. lányok, feleségek, testvérek, We're CEOs of companies. vállalatvezetők, We're soldiers. katonák, We're presidents. elnökök, But we've also been slaves and second-class citizens. de vagyunk rabszolgák is és másodosztályú állampolgárok. But no matter what position women hold in the world, De attól függetlenül, hogy milyen pozíciót töltünk be a világban, woman is in the spotlight. a nők mindig is a ribaldafényben And it vannak. seems like everything we do is under a microscope. És úgy tűnik, hogy minden, amit teszünk, az egy nagyító alatt van. A woman can be so many things all at one time. Egy nő annyi minden lehet egy azonos időben. We can be mothers and full-time employees. Lehetünk anyukák, és egyben teljes állásban dolgozó nők. These aren't just titles that we carry. És ezek nem csak olyan címek, vagy igen, címkék, amiket hordozunk, But each of those titles carries a world of responsibilities de with it. mindegyik ilyen címke magában hordoz egy világnyi felelősséget is. And as women, we want to succeed in all of our roles. És nőként minden szerepünkben sikeresek akarunk lenni. But yet at the same time, we're taught that we need to deny ourselves and make time for ourselves. De ugyanakkor ugye arra is tanítottak bennünket, hogy meg kell tagadni magunkat, meg időt kell szánni magunkra, We try to do everything that's expected of us. és mindent megpróbálunk megtenni, amit elvárnak tőlünk. And what's hard too is our positions are always changing. És ami még nehéz, az az, hogy ezek a pozíciók, ezek a helyzetek folyamatosan változnak. And every time we try to redefine ourselves, we become heavier with expectation. Minden egyes alkalom, amikor újra definiáljuk magunkat, ezek az elvárások egyre nehezebbekké válnak. And then we have the very mixed blessing of social media. És aztán van ez egy nagyon-nagyon zavaros áldás, vagy ilyen vegyes érzésekkel teli áldás, ez a közösségi média. So we have the pressures of seeing how others are succeeding. Tehát van ez a nyomás, ahogy látjuk, ugye, hogy mások mennyire sikeresek. You know, how they juggle everything so perfectly. Minden területen annyira jól zsonglőrködnek, Women run their own businesses. hogy saját üzletik van, saját vállalkozásuk van, At the same time, they're homeschooling their 5 children. és mellette az 5 gyereküket otthon tanítják, iskoláztatják, Right, and she meal preps vegan food for everybody. és mindenkinek vegán kaját készít elő, Yeah, and of course she drives an incredible car. és egy fantasztikus autót vezet, And she never has a hair out of place. és sosem áll össze-vissza a haja, And she's like super tiny and skinny. és nagyon pici és vékony. And that is the idea that people are constantly portraying to us. És ez az eszménykép, amit mindig lefestenek mások számunkra. And it doesn't take too long to realize that the image people want you to have is impossible. És nem telik bele túl sok idő, mikor felismerhetjük, hogy ez az eszménykép, ez egyszerűen lehetetlen ennek megfelelni. And say you do create that perfect image of yourself, Hogyha azt mondod, hogy megteremted ezt a tökéletes eszményképet magadnak, it can be gone in a second. ez nagyon gyorsan el is illanhat. Yeah, we know how trends come and go. Meg tudjuk, hogy a trendek milyen gyorsan változnak. I don't know if you say it here, but if you don't like what somebody says, we say you're canceled. Hát nem tudom, hogy nálunk van egy ilyen mondás, hogy ha valamit nem tetszik, akkor ezt csak töröld, vagy nem Yeah. tudom. Yeah. Törölve. Yeah. So you were famous yesterday, Tehát tegnap még híres voltál, and today you're canceled. és ma már törölve vagy. So this is a very heavy burden that we lay upon ourselves. És ez egy nagyon nehéz teher, amit saját magunkra rakunk ilyenkor. So why are we so obsessed
with what others think of us. De miért érdekel minket annyira, hogy mások mit gondolnak rólunk? And we have to ask ourselves, are we so unsatisfied with ourselves És meg kell kérdezni magunktól, hogy ennyire elégedetlenek vagyunk önmagunkkal? that we have to pretend that we're someone else? Hogy úgy kell tennünk, mintha valaki mások lennénk? Does this pursuit bring us satisfaction? Ez a hajhászás, ez megelégedettséget hoz számunkra? Does it bring purpose or meaning to our lives? Célt és jelentést ad az életünknek? And why does it mean anything to define ourselves by the standards of the world? És miért jelenti azt, vagy miért kell, hogy azt jelentse, hogy önmagunkat a világ mércéje szerint határozzuk meg? Oh, I got 500 likes on Instagram. Hát engem már 500-an lájkoltak az Instán. And? És akkor? Oh, I went somewhere and they liked me and thought I was funny. Hogy valahova elmentem, és hogy nagyon tetszettem a közönségnek, azt gondolták, hogy vicces vagyok. And? És akkor? Yeah, I went to a party and everybody loved my outfit and said I was pretty. Elmentem bulizni, és mindenkinek annyira tetszett a ruhám. And? És? These things really shouldn't hold any weight in our lives. Ezek a dolgoknak nem kéne, hogy nagy súlyuk legyenek az életünkben. I know somebody who is a narcissist. Ismerek valakit, aki hát ilyen narcisztikus jellem. All he does is talk about himself. Folyton magáról beszél. But it's never accurate. De sosem pontosan. He has created himself in his own image. Saját magának készített egy ilyen eszményképet. But he believes that this is the person he is. És ő el is hiszi, hogy ő ez az ember. He's really successful. Hogy ő nagyon sikeres. He's a great father. Nagyszerű apa. He's a good person. Nagyon jó ember. He's a provider. Ő gondoskodó. He's very intelligent and talented. Nagyon intelligens és tehetséges. But this image is not based in reality. De ez a kép, amit alkotott önmagáról, semmi köze nincs a valósághoz. And I'm not talking about my husband. És nem a férjemről beszélek. I just want to say that right now. Ezt azért tisztázzuk. But this person is constantly dating new people. De ez az ember folyton valaki újjal randizik. Because he gets to pretend over and over what a great person he is. Mert ugye meg kell mutatnia, hogy ő mennyire nagyszerű ember. And soon as somebody starts to see the cracks in his image, És amint ez a másik ember elkezdi meglátni azokat a repedéseket ezen a képen, he moves on so he can pretend with somebody else. akkor ez a férfi tovább lép, és akkor kezdheti előről mutatni ezt a képet önmagáról. Have we bought into the idea of what has value in image? Or have we bought into do we put ourselves under a false image and a pressure of a false image? Tehát alá rendeljük-e magunkat egy ilyen hamis eszményképnek? Because in today's world, the image of someone like Kim Kardashian, mert ugye manapság ez egy olyan eszménykép, mint mondjuk a Kim Kardashian. She's better than Mother Teresa. Jobb, mint Teréz anya. And is our value system based on a truth or a lie? De a mi értékrendszerünk az igazságon vagy egy hazugságon alapul. So I ask you, what image are you creating of yourself? Úgyhogy ez a kérdésem, hogy te milyen képet alkotsz önmagadról? And I have to say, in a broad sense, I really don't like images. És el kell, hogy mondjam, hogy így a nagy képet nézve, én nem nagyon szeretem ezeket az eszményképeket. Right. In the sense that I don't like being forced into an Hogy image. olyan értelemben, hogy én nem szeretem, ha engem bekategorizálnak egy eszményképbe. I've always been a little rebellious. Én mindig is egy kicsit ilyen lázadó típus voltam. Like, you can't tell me what to do. Hogy nem mondd meg nekem, hogy mit You're not the csináljak. boss of me. Nem vagy a főnököm. Part of it is rebellion És ugye ennek egy része az lázadásból van, and pride, és büszkeségből. but part of it is also fear. De egy másik része viszont félelem miatt. Because I don't want to fail living up to your expectations. Mert nem akarok elbukni abban, hogy betöltsem, vagy megfeleljek az elvárásaidnak. I don't want your image of me to break.
Nem akarom, hogy a te rólam alkotott képed az összetörjön. So I'd rather tell you right away I'm not perfect. Úgyhogy most hadd mondjam el, hogy nem vagyok tökéletes. Yeah, and if we truly know ourselves, we know nobody else is perfect either. És ha úgy ismerjük magunkat igazán, akkor tudjuk, hogy senki sem tökéletes. But I've always lived under the fear of disappointing people. De mindig ez alatt a félelem alatt éltem, hogy én csalódást okozok embereknek. I grew up with a lot of pressure from my parents. Egy olyan otthonban nőttem fel, ahol a szüleim miatt ilyen nagy nyomás volt rajtam. I had to be an A student. Nagyon jó tanulónak kellett lennem. I had to be a good Christian girl. Egy jó keresztény kislánynak kellett lennem. And even if I did something wrong, and I know my parents meant well, És még akkor is, hogyha valamit rosszat tettem, én tudom, hogy a szüleim jót akartak, they would always say, I'm disappointed in you. de mindig azt mondták, hogy tudod, hát drágám, csalódtam benne. And that's the worst thing to ever hear. És ez a legrosszabb dolog, amit hallhat egy And gyerek. I promised myself I would never say that to my children. És megígértem magamnak, hogy én soha nem fogom ezt mondani a saját gyerekeimnek. Now, there are probably times I could have said that, És valószínű volt már pár egy alkalom, amikor mondhattam volna, but I never wanted to say that to them because I never wanted them to think my love for them was any less. de nem akartam nekik mondani, mert nem akartam, hogy azt érezzék, hogy a szeretetem az elfogyott volna irántuk. And when it comes to images, I never wanted to be a pastor's wife. És amikor az eszményképekről beszélgetünk, akkor én soha nem akartam pásztorfeleség lenni. But you can't help who you fall in love with. De azt ugye abban nem szólsz bele, hogy kibe szeretsz bele. And when somebody says, oh, I want to be a pastor's wife, Amikor valaki azt mondja, hogy hát én úgy szeretnék pásztorfeleség lenni, majd. my first thought is, you shouldn't be. Akkor az első gondolatom, hogy nem akarsz. Because you have no idea what it really is about. Mert fogalmas sincs, hogy ez egész miről szól. Because all that they're seeing is the image. Mert amit ők látnak, az csak egy eszménykép, vagy egy kép. And that's not what it is. De ez nem erről szól. But I also knew I'd never be able to live up to people's expectations of a pastor's wife. De azt is tudtam, hogy soha nem fogom megütni a mércét a tekintetben, amit az emberek elvárnak egy pásztorfeleségtől. And I didn't want or need my husband's position to define me. És én nem akartam, hogy a férjem pozíciója határozza meg, hogy én ki vagyok. I want to be a person God created me to be. Én egy olyan ember akarok lenni, akivé Isten teremtett engem. And I want his image to shine through me. És én azt szeretném, hogy Istennek a képmása ragyogjon rajtam keresztül. And sometimes as Christians we take the worldly image and then we try to spiritualize it. Keresztényként sokszor fogjuk ezt a világi képet, és ellelkiesítjük. And so we add to that weight because we spiritualize it. És hozzáadunk ehhez az amúgy is nehéz súlyhoz, és lelkiesítjük. It's one thing to say, oh, you know, the world thinks you should be a certain way. Ez egy dolog, amikor a világ mondja, hogy hát neked ilyennek kéne lenni. But it's a totally different thing when somebody says God thinks you should be this way. De ez egy teljesen más történet, amikor valaki azt mondja, hogy hát Isten azt akarja, hogy ilyen legyél. And that is a tremendous weight. És ez egy óriási súly. Oh, I forgot to change my pictures here. Here, I'll jump to this one. Váltogatni a No, képeket. it's fine. Okay, we're going to turn to Proverbs 31, which you're probably all familiar with. Példabeszédek 31-be fogunk lapozni, vagy suhintani. So verse by verse. We'll start in verse 10, Proverbs 31. If you're not familiar with it, A 10-es verstől fogjuk kezdeni, ugye ez a derékasszony dicsérete, ha nem ismernéd. this is the proverb of the godly woman. Tehát ez a derékasszony dicsérete. The godly wife, godly woman, same thing. Istenfélő feleség, vagy istenfélő asszony. And so I want to take a look at it really quickly. Úgyhogy nagyon gyorsan szeretném átnézni. So a wife of noble character, who can find her? She is worth far more than rubies. Or do you want me to read the whole thing? The whole thing? Okay. Her husband has full confidence in her and lacks nothing of value. She brings him good and not harm all the days of her life. She selects wool and flax and works with eager hands. She is like the merchant ships bringing food from afar. She gets up while it's still dark. She provides food for her family and portions for her female servants. She considers a field and buys it. Out of her earnings, she plants a vineyard. She sets about her work vigorously. Her arms
are strong for her tasks. She sees that her trading is profitable, and her lamp does not go out at night. In her hand she holds the distaff and grasps the spindle with her fingers. She opens her arms to the poor and extends her hand to the needy. When it snows, she has no fear for her household, for all of them are clothed in scarlet. She makes coverings for her bed. She is clothed in fine linen and purple. Her husband is respected at the city gates, where he takes his seat among the elders of the land. She makes linen garments and sells them, and supplies the merchant with sashes. She is clothed with strength and dignity. She can laugh at the days to come. She speaks with wisdom, and faithful instruction is on her tongue. She watches over the affairs of her household and does not eat the bread of idleness. Her children arise and call her blessed. Her husband also, he praises her. Many women do noble things, but you surpass all of them. Charm is deceitful and beauty is fleeting, but a woman who fears the Lord is to be praised. Honor her for all her hands have done, and let her work bring her praise in the city gate. 10-es verstől a végéig. Derék asszonyt kicsoda találhat, mert ennek ára sokkal felülhaladja az igaz gyöngyöket. Bízik ahhoz az ő férjének lelke, és annak marhája el nem fogy. Jóval illeti őt, és nem gonoszszal az ő életének minden napjaiban. Keres gyapjat vagy lent, és megkészíti azokat kezeivel, kedvel. Hasonló a kereskedő hajókhoz, nagy messziről behozza az ő eledelét. Fel kell még éjjel, eledelt áld az ő házának, és rendel ételt az ő szolgáló leányainak. Gondolkodik mező felől, és megveszi azt, az ő kezeinek munkájából szőlőt plántál. Az ő derekát felövezi erővel, és megerősíti karjait. Látja, hogy hasznos az ő munkálkodása. Éjjel sem alszik el az ő világa. Kezeit veti a fonókerékre, és kezeivel fogja az orsót. Markát megnyitja a szegénynek, és kezeit nyújtja a szűkölködőnek. Nem félti az ő háza népét a hótól, mert egész háza népe karmazsinba öltözött. Szőnyegeket csinál magának, patyolat és bíbor az ő öltözete. Ismerik az ő férjét a kapukban, mikor ül a tartománynak véneivel. Gyolcsot sző és eladja, és övet, melyet áld a kereskedőknek. Erő és ékesség az ő ruhája, és nevet a következő napnak. Az ő száját bölcsen nyitja meg, és kedves tanítás van nyelvén. Vigyázz a háza népe dolgára, és restségnek étkét nem eszi. Felkelnek az ő fiai, és boldognak mondják őt, az ő férje, és dicséri őt. Sok leány munkálkodott serénységgel, de te meghaladod mindazokat. Család a kedvesség, és hiába való a szépség. Amely asszony féli az urat, az szerez dicséretet magának. Adjatok ennek az ő keze munkájának gyümölcsével, és dicsérjék őt a kapukban az ő cselekedetei. It's exhausting. Nagyon fárasztó. It is. I had a professor once say that this is not the proverb of the godly woman. Volt egy professzor, aki azt mondta, hogy ez nem az istenfélő nőnek a leírása, It's the proverb of the overworked woman. hanem aki túl sokat dolgozik. This is not encouraging to me. Ez engem nem bátorít. And I was always taught this is what God wants. This is the woman that God wants you to be. És nekem mindig ezt tanították, hogy hát ez az, amit Isten akar, ilyenné akar látni téged, mint nő. And it's just one more thing that I'm going to be disappointing God and my family with. És ez még egy dolog, amivel Istennek is, meg a családomnak is csalódást okozok. And when I was looking for pictures for this, És amikor kerestem ehhez képeket, that second one, it was a website where the godly woman, the Proverbs 31 woman, és a második, ez egy weboldalról van, ahol a példabeszédek, ugye a derékasszonyról szólt, she can buy scripture cards, hogy ők ugye ilyen igés kártyát lehet itt venni, she can buy a marriage pack, hogy ő megveheti, vagy egy ilyen házassági csomagot, she can buy a financial planner, ekkor egy ilyen pénzügyi tervezőt, she can buy a book on how to meal plan, vehetsz egy könyvet, hogy hogyan terveznek az étkezéseket, and even down to a laundry pack. egészen a szennyes csomagig. Yeah, this way she can wash clothes and glorify God. Ő úgy mos, hogy közben Isten dicsőíti. And I started praying about it. És aztán elkezdtem ezért imádkozni. And I really realized it's, at least I felt God told me, he's not saying each woman has to be this. És úgy érzem, hogy azt mondta Isten, hogy ez nem arról szól, hogy minden nőnek ilyennek kéne lennie. It starts with us being a woman
of noble intentions or noble character. Hanem ott kezdődik a dolog, hogy ilyen nemes jellemű nőknek kell lennünk. But when I started to dive more into researching it, De amikor kicsit jobban beleástam, és utána néztem, I learned she's actually a fictional character. She wasn't a particular woman. így rájöttem, vagy megtudtam, hogy ő egy ilyen fikciós karakter, nem létező. And it's not Solomon who actually wrote it, but King Lemuel. He wrote some of the Proverbs. És ezt a példabeszédet nem Salomon írta, hanem ez a Lemuel király. And it was motherly advice that his mother had given him. És ezek az ő édesanyjának a tanácsai, amit adott ennek a királynak. It's not an instruction manual on how to be a perfect woman. Ez nem egy kézikönyv ahhoz, hogy hogyan legyél tökéletes nő. It's just motherly advice to inspire a man. Ez egy anyai tanács, hogy inspirálja a fiát. And one blogger said she had learned from her Jewish friend. És van egy blogger, aki egyszer azt írta, hogy van egy zsidó barátja, hölgyismerőse. She said that in Jewish culture, it's not a proverb that women memorize. Azt mondja, hogy a zsidó kultúrában ezt a példabeszédet nem a nők tanulják meg kívülről, But men do. hanem a férfiak. Because this is to keep in mind the type of woman they're looking for. Mert ezt kell, hogy a fejükben tartsák akkor, amikor maguknak feleséget keresnek. And in fact, it can be a song that men sing to praise the women in their lives. És hogy ez egy dicsőítő dal is lehet, amiben a férfi megdicséri a nőket az életében. So when you go home, Hogy amikor hazamentek, yeah, so if you have a man in your life, és van husband, egy boyfriend, férfi az életedben, mint have them memorize férj, it, vagy egy fiúbarát, akkor tanítassátok meg and velük. then they can sing it over you. És aztán neked énekelhetik. So it's not meant to be discouraging. Úgyhogy ezt nem azért írták, hogy minket elbátortalanítson. And it's always been extremely disturbing, yes, but also discouraging. Thank you. Yeah, elfelejtettem a szót. De mindig is úgy tekintettem erre a példabeszédre, hogy elbátortalanított. And maybe it's time that we stop creating ourselves in our own image. És lehet, hogy eljött az ideje annak, hogy abba hagyjuk azt, hogy magunknak kitaláljunk ilyen eszményképeket. Or the image of what the world puts on us. Vagy hogy azzal foglalkozunk, hogy a világ milyennek akar minket látni. Or even the image of what religion puts upon us. Vagy hogy a vallásunk milyennek akar minket látni. In the book of Acts, Paul quotes a philosopher. Az Abcsában Pál egy filozófust idéz, And he says, for in him, meaning God, és azt mondja, hogy ő benne, in him we live and move and have our being. amint Istenben, benne élünk, mozgunk és vagyunk. Everything we do is in him, Minden, amit teszünk, az ő benne van, and him in us. és ő pedig mi bennünk. And he wants to live out his design through us. És ő akarja az ő tervét megvalósítani a mi életünkben. There's such freedom to És live ez- in his image. És ez olyan nagy szabadság, amikor az ő képében, az ő képmásában élhetünk. It's not a weight, Ez nem egy teher, it's a privilege and hanem a ez joy. egy kiváltság. So this is just a little bit of an introduction, and tomorrow we'll dive into his image in us. Úgyhogy ez a mai, ez egy kicsit bevezető volt, és holnap fogunk beleugrani abban, hogy mi az ő képmása vagyunk. Should I pray? Or do you want me to pray and end? Or Yes, you want you to? can. Okay. Imádkozunk. Sorry. Lord, thank you so much for this opportunity. Uram, köszönöm neked ezt a mai alkalmat. I pray you'd free us. És imádkozom, hogy te tegyél minket szabaddá. Free us from the weights we put on ourselves. Hogy megszabadíts minket azoktól a terhektől, amiket magunkra raktunk. Free us from the ideas that other people, the expectations that other people have for us. Hogy szabadíts meg azoktól az elvárásoktól, amiket kapunk másoktól. And free us from the expectations we think God has for us. És szabadíts meg azoktól az elvárásoktól, amikről azt gondoljuk, hogy te várod el azokat. I pray this weekend we would leave lighter, freer.
Imádkozom, hogy a hétvége után így megkönnyebbülve, felszabadulva mehessünk majd haza. We thank you that your image is a beautiful one. Köszönjük, hogy a te képed, a képmásod az egy gyönyörű kép. It really is, Lord. You are so beautiful. Tényleg annyira gyönyörű vagy, Uram. And I thank you that we get to mirror your image. És hálás vagyok azért, hogy mi tükrözhetjük a te képmásodat. Thank you for everybody here. Minden egyes embert köszönök neked, aki itt van. Be with us this evening, Lord. Legyél velünk ma este, Uram. And just speak to us and heal us, Lord. Szólj hozzá.